Igen, pillanat, még valamit hadd mondjak én is, hallgatlak benneteket, és nekem is fortyog az agyamban egy csomó dolog. Én azért nem osztanám ezt a megengedő fogalmazást, hogy 3 diplomás. Azok az emberek, akik politikai okokból veszik maguknak a bátorságot, hogy a nagy nyilvánosság előtt ezeket a képeket, amelyekből az elsőt most a Demokratában lehoztunk a héten, bírálni merik, azok bizony büdös szájú prolik. Mert azt kell mondjam, hogy... Jaj, de nagyon csúnyán fogalmazol, András. Ez a te magánvéleményed, fenntartom az álláspontomat, hogy büdös szájú prolik, és ezt azért mondom, mert a 20. században egy óriási forradalmat értek át a képzőművészetek. Megjelentek az izmusok, az avantgárd, az absztrakt, a nonfiguráció, a kubizmus, és így tovább. Honnan veszi magának, akárhány diplomája van, valaki a bátorságot, aki nem felkészült művész, nem felkészült művészettörténész, hogy például a Kokkáért azon kezdjen el hablatyolni az emberek nyilvánossága előtt, hogy Galambos Tamás képén van egy kaméleon. Hát és ha van kaméleon, akkor mi van? Nem? De nem kell